Madács Imre, az ember tragédiája. Részlet a 15. színből. Jelen vannak az Úr, Ádám és Éva, és Lucifer. Elsőnek az Úr szólal meg. Emelkedjél, Ádám! Ne légy levert, midőn látod? Kegyenbe veszlek újra. Lucifer. Mint látom, itt családjelenet fejlődik, szép talán az érzelemnek, de értelmemnek végtelen uralmas. Legjobb elsampolyognom. Az Úr. Lucifer, szavam van hozzád is. Maradj tehát. Te meg, fiam, beszéld el, mi bánt úgy? Ádám. Uram, rettentő látások gyötörtek, és nem tudom, mi bennük a való. Mondd, mi műsors sors vár rám? E szűk határú létem mindenem, melynek küzdése közt lelkem szűrődik, mint bor, hogy végre a midőn kitisztult. A földre öntsd, és bégy a porond, vagy a nemesszeszt jobbra rendeléd. Megyél előre, majdan fajzatom, nemesbedvén, hogy trónodhoz közelgjen. Vagy mint malomnak barma, holtra fárad, s a körből, melyben jár, nem bír kitörni. Van-e jutalma a nemes kebelnek, melyet kigúnyol vére hullásáért a kis lelkű tömeg? Világosíts föl, s hálásan hordok bármi végzetet, csak nyerhetek cserémben, mert ezen bizonytalanság a pokol. Az Úr. Megélt tovább a titkot, mit jótékonyan takart el Isten kéz vágyó szemettől. Ha látnád, a földön múlékonyan pihen csak lelked, s túl örök idő vár. Erény nem volna itt szenvedni többé. Ha látnád, a por lelkedet felissza. Mi sarkantyúzna nagy eszmék miatt, hogy a múló perc élvéről lemondj? Míg most, jövőt ködön csillogva át, ha percnyi létet súlyától legörnyedsz, emel majd a végetlen érzete. S ha ennek elragadna büszkesége, fog korlátozni az arasznyi lét. És biztosítva áll nagyság, erény. Lucifer. Valóban. Melyre lépsz, dicső a pálya, nagyság s erény leszen tehát vezéred. E két szó, mely csak úgy bír testesülni, ha babona, előítélet és tudatlanság állandó mellette őrt. Miért is kezdtem emberrel nagyot, kis sárból, napsugárból összegyúrva, tudásra törpe és vakságra nagy. Ádám. Ne gúnyolj, Lucifer, csak ne gúnyolj. Láttam tudásod tiszta alkotását. Nagyon hideg volt ott a nekebelnek. De, uram, ki fog feltartani, hogy megmaradjak a helyes úton? Elvontad tőlem a vezérkezet, hogy a tudás gyümölcsét ízlelém? Az Úr. Karod erős. Szíved emelkedett. Végetlen a tér, mely munkára hív, s ha jól ügyelsz, egy szózatzeng felét szünetlenül, mely visszaint, s emel, csak azt kövesd, s ha tett túls életed zajában elnémul ez égi szó. Egy gyönge nő, tisztább lelkülete, az érdekek mocskától távolabb, meghallja azt, és szíverén keresztül költészetté fog és dallá szűrődni. E két eszközzel álland oldalodnál bal sors, szerencse közt, mind egyaránt vigasztaló, mosolygó géniusz. Te, Lucifer meg, egy gyűrű, te is mindenségemben. Működjél tovább, hideg tudásod,
Dőre tagadásod lesz az élesztő, mely forrásba hoz, s eltántorítja, bár az mit se tesz, egy percre az embert. Majd visszatér. De bűnhődésed végtelen lend, szünetlen látva, hogy mit rontni vágyol, szép és nemesnek új csírája lesz.